Na, sziasztok, skacok, üdv mindenkinek! Atis vagyok, és folytatódik a Metal Gear Solid 3 Snake Eater végigjátszásom. Load game és... Yes. Csapjunk is a lovak közé. Na igen, itt tartottunk, hogy a Snake... hát hogy is mondjam... ennyi szar állapotban van. De nem jöttem még rá, hogy tudnám itt a hangerőt jól beállítani. És ugye azt mondta itt aki segít nekünk rádión, hogy meg kell magunkat gyógyítani. Cure, igen, és... Mi ez a surgery? Mi ez a surgery? Ez mit csinál? Surgery. Műtét. Műtét. Micsoda szó, gyerekek. Műtét. Szia, Gabi. Szia, Macikám. Csonkolom a kezeit. Én is csonkollak. Gabi. Mi újság veled? Beteg vagy még? Ez beteg. Ez beteg. A törött csont. Nem törött csontra ez a splint. A splint, azt tudom, az amire sínbe rakod a csontokat. Effective treating cuts, gunshot van. Igen, ez gunshot wounds-ra van. Gunshot, effective for ez égési sérülés. Ez most mi? Ez mi? Ez broken bone. Akkor bandage kell még rá. Aha. Jó, ez vágás. Mély vágás, vérzés. Aha, passz meg. Ez is mély vágás. Oké. Ez is szintén. Akkor először... Stip fertőtlenítő. Igen. Oké. Hát ez faszol, hogy ezt mindig rendbe kell rakni, majd ezt a fazont, bazd meg. Ez is vágás. Akkor... tőtlenítő. Összevarjuk, bandage. Ja, meg még... Ez...
Törés. Aha. Nem tudom, ez most így még nem tudom mennyire fontos ez a feature a játékban. Meglátjuk. Ő most ugye eléggé megsérült Snake, úgyhogy... Ez így eléggé azért baszó volt ez a sérülés. Ez a sérülés. Good job, Snake. We're coming to get you now. Just stay where you are. We'll drop a recovery balloon. Can you set it up? Küldenek egy ilyen kimenekítő ballont, értem. Jaj, Apci Benő, bocsánat, és most vacsoráztam. Apci. De nem nyomtam erre egyet. De itt most az... Az mi az Istennek? Bokája. Ja, az a Metal Gear szerű valami. Tank. Metal Gear. Egyébként Gabi is egy ilyen Metal Gear amúgy. Egy ilyen gép. Gabi ilyen Metal Gear minátor. Milf mesterpina elment. Hát Snake, ezt már nem. Ez nem lesz meg Snake. Fiatal ocelot. Igen, ez az ocelot, ez az egyik olyan karakter, ami tök sok részben van itt tehát tök sokáig tök nagy időintervallumot átível így a franchise-ban. Fiatalon is, öregen is, eredeti Snake-kel is, a Solid Snake-kel is találkozik. I have both Sokolov and the Shagohod. Metal Gear. Három magyaricás. What are we going to do with the girl? Who is she? Apparently she's Sokolov's woman. Szövegkönyv, akit érdekel. 002-nél járunk. Keresőbe. Azelőtt egy picivel. She's a nice catch. I'll take her. Not so fast, my dear. A kiss of death. Are you KGB? We may be able to use her. Ki ez a csaj? She has spunk. Shall we take her back to the base? Perhaps we should. We have no further use for Sokolov's research facility. I think it's time I gave this marvelous new toy a try.
Colonel. Even if they are our enemies, they're still our countrymen. But it won't be me that pulled the trigger. It'll be our friend, the American defector. You're going to nuke your fellow Russians? Remember the Alamo. Colonel! Saját embereire lő most ez a köcsög. Ocelot nem nagyon értett ezzel egyet. Ilyen mini atombomba. Ja. Nem mit tudom én. Negyed vagy fél megatonna. Ja. Lehet, hogy ezt még így megvárattuk volna az előző rész végén, mert ugye itt van a szövegkönyv szerint is egy ilyen chapterváltás, és nyom is itt egy mentés, hogy most rányomom a főmentésre. Jó, nem baj, most picit ennyi kimaradt az elején. Majd ezt lehet, hogy jobban ki fogom silabizálni. Jó. Itt csak most jön a főcím. Tehát 002 a szövegkönyvben, Kígyó Evő Művelet. Metal Gear Solid 3. A Kígyó Evő. Rendezte Hideo Kojima. Tudod, ilyen izé. Főszereplők. Snake szerepében David Hayter. Szevasz, Gyuri! Mi van veled, Gyuri? Ez mi volt az lakadás? Kojima! Kojima. De tudom, hogy te úgy is érted, hogy Kojima. Elgondolni, hogy mondjuk Kojima. Sotolta. Mint valami James Bond film. Bocsi, közben állítgatok itt valamit. Snake Eater. Kicsit hangos. Jó amúgy ez a dal, de tényleg ilyen full James Bond amúgy. James Bond zene. Tényleg jó kis James Bond filmek. Ezt szeretem. Van egy levegőben egy James Bond maratonom, ami még így, hát nagyon régóta nem folytatódik. De egyszer elterveztem, hogy megnézem az összes James Bond filmet, hát eljutottam az első 3-4-ig. 3-ig, azt hiszem 4-ig.
Currently flying over the Arctic Ocean, altitude 30,000 feet. Meg ugye Approaching a Soviet airspace. újakat, azokat a Pierce Brosnantól Arriving at the fölfel, azokat designated láttam. drone launch point. Drone oil pressure and voltage are nominal. Payload oxygen supply is nominal. Power supply to payload antifreeze system shows no problems. No gusts. All systems go for drone detachment. Snake, we can't risk a halo jump this time around. Na, megint Snake? És Airspace igen, security has Snake. gotten tighter since we were last here. We can't get as close to the ground as we did during the Virtuous mission. So instead, we'll be using one of our newest weapons. Snake, you're being given an honor on par with Alan Shepard. This is our last chance. Show your patriotism. If you fail, you'll be back in a hospital bed again, waiting for the firing squad. So how does it feel to be a patient in one of the Zero most örnek. advanced ICUs in the world? Would you do me a favor and tell the suits about visiting hours? I'll never get better with them assaulting me day and night with their questions. Must be part of the top brass's inquiry. More like an interrogation. According to them, I'm a traitor and an accomplice to the boss's defection. They're just looking for a scapegoat. Does that mean they're after you too? Let's just say neither one of us is going to be made a national hero out of this. Mondom, tudjátok Does this olvasni a mean Fox linken is going to a die? feliratot? No. This fox is still one step ahead of the hounds. The reason I came to see you today, Jack, it's time for Fox to clear its name. What are you talking about? The situation has changed. We've still got a chance to come out of this one alive. Yeah, what kind of chance? Don't get too excited. Here, have a cigar. It's Cuban. This morning, I had a meeting with the CIA. They decided when they're going to execute us? No. Something even bigger. Yesterday, the White House received an unexpected call. President Johnson? Yes, I hear you, Mr. Chairman. It was a hotline call from Khrushchev to President Johnson. From the head of the Soviet Union? That's right. A few days ago, one of our country's main design bureaus, OKB 754, was destroyed in a nuclear explosion. At about the same time, our anti-aircraft radar picked up a signature that appeared to come from one of your military aircraft. Does any of this sound familiar to you? In retaliation, I have placed our armed forces on secondary alert. Depending on your Az oroszok azt response, I may hiszik, be hogy left a with no amcsik choice miatt but lett to az a order the military robbanás. to maximum alert and unleash Armageddon. Khrushchev most épp Johnson elnöke beszél. With the help of your predecessor, I was able to survive the Cuban incident. But my power is not as great as it once was. If I am to survive this crisis, I must have your full cooperation. I should have contacted you myself. Did you know that one of our soldiers defected to your country a week ago? No. So you haven't heard then. The man who arranged the defection was a GRU colonel by the name of Yevgeny Borosovich Volgin. Volgin, of the Brezhnev faction. Go on. Who is the soldier? Her name is the Boss. She's a living legend. During World War II, she was the one who led us to victory in that war. In Russia, you know her as Voyevoda. You mean the boss? The mother of your special forces? Yes, that's the one. And she took 2 miniature nuclear shells along with her. The boss took 2 miniature nuclear shells. I'm afraid so. I believe they were a gift for her new hosts. The Davy Crockett Atomic Battle Group delivery system was completed 2 years ago. But serious problems were found with the launcher's range and precision. Although they were mass-produced, they've never been deployed in battle. But Sokolov's research facility was completely wiped out. The whole area is polluted. I can only offer you my deepest condolences over this terrible tragedy.
So, the boss, with Colonel Volgin's help, stole 2 experimental nuclear shells and took them with her as gift when she defected. Then, shortly thereafter, Sokolov's design lab, a top-secret military research facility, was destroyed by one of these weapons. Am I right so far? Yes, that's correct. And the American government denies any involvement in the affair. Is that right as well? That's correct. We were not involved in any way. Then what was a U.S. military aircraft doing on our radar screen? It was clearly in violation of our airspace. And yet you say it was not acting under your orders. That's correct. You expect me to believe that this was all the work of a single soldier? I don't know what else to tell you. The Army insists that this is all a ploy on your part. I've said it once and I'll say it again. Our government had nothing to do with it. And I would like dearly to believe you. However, I'm afraid my power over the military has weakened since the Cuban incident. I will need some kind of proof that this was not the action of the American government. És ki fogja elkapni? Snake. You must catch the boss yourselves and recover the remaining nuclear device. Then, you must find some way to prove your innocence. Prove our innocence? Yes, preferably something painful. Prove to me that this is not merely another one of your tricks. The boss should be close to Colonel Volgin. How about a little co-action? I would not expect too much if I were you. The political situation here is unstable. And Colonel Volgin is a member of the Brezhnev faction, which seeks to topple my government. 1 week. You have only 1 week. And if it is not too much to ask, do something about Volgin as well. What is that supposed to mean? Nothing. It means nothing. Call it a modest gentleman's agreement to ensure our continued relationship. What if we can't prove our innocence? Then I will be unable to restrain the military. I will be ousted, and they will seek their revenge. A nuclear attack on the United States? I leave the disposal of this situation entirely to your discretion, Mr. President. Disposal? If you fail, it will mean the beginning of a new world war. To put it simply, in order to avoid a full-scale nuclear conflict, we have to prove that America was not involved in that explosion. And eliminating the boss ourselves will prove America's innocence? Right. The higher-ups have decided that you're the only one capable of pulling this off. You were her last apprentice. Screw this one up, and we'll both be 6 feet under. There's no choice. Are the Russians going to Majd be helping összeszedem us? azért 1-2 mondatba. The KGB has promised to lend us one of their communications satellites so that you and I can talk to each other. That's it? They've also put us in touch with a couple of insiders. Insiders? Most egy kicsit kooperálunk az oroszokkal, amúgy ez tök jó, ezt szeretem, mikor ilyesmi van. Régi game sztorikban is tök jó. Mikor a... Since then, they've apparently been training with the KGB for exactly this kind of situation. Their code names are Adam and Eva. I've been told that Adam has infiltrated Volgin's ranks. We've also arranged for him to provide you with an escape route. You'll need to rendezvous with him when you get there. Control. Unidentified aircraft detected. Altitude 30,000 feet. Estimated airspeed exceeding Mach 3. Bearing south. I'm about to lose it. Picit lejjebb vettem, mert nagyon hangos.
Nem, Gyuri, ez simán vagyis hát Naked, ez a csupasz kígyó. Tehát ő az eredeti Snake, most ugye ez a sztoriban legkorábban járunk. Ő az eredeti, az apja a Solid Snake-nek. Robocop mennyire játszható? Hát... Nem tudom, én amióta kivittem, én nem játszottam vele. Meg kell nézni, jött-e patch azóta. De lehet, hogy jött. This is Snake. Do you read me? Loud and clear. Glad to see you landed safely. I got blown pretty far off target. Snake, let's go over your mission objectives one more time. Rescue Sokolov. Find out what's happened to the Shagohod, then destroy it. And finally, eliminate the boss. Eliminate the boss. This mission will be codenamed Operation Snake Eater. Because I'll be taking on the boss in our Cobra unit, right? Don't forget about Colonel Volgin. I'm not a hired killer. I know, but that was the Kremlin's demand. Demand? You mean it wasn't just a request? What's it to us if the Khrushchev regime is threatened by the Colonel and his faction? If supporting the current regime helps us avoid a nuclear exchange, then that's what we'll do. And what are the CIA's demands? Our priorities are the rescue of Sokolov and the destruction of the Shagohod. Roger that, Major Tom. Hold on, Snake. What now? I'm changing my codename. It turns out Tom wasn't the most auspicious choice. What do you mean? Well, the truth is, when I chose my codename, I picked the wrong one. The wrong one? Did you ever see the movie The Great Escape? It came out last year. Oh, must have missed that one. Anyway, it's based on a true story yeah, about prisoners who escaped from a POW camp in Nazi Germany. The prisoners dig 3 tunnels as part of their plan, but the Nazis find 2 of the tunnels before they're finished. The prisoners succeed in escaping by using the last remaining tunnel. The names of those 3 tunnels were Dick, Harry, and Tom. I get it. You used the name of the tunnel they escaped in as your code name because you thought it would bring you good luck. Yes, that's exactly right. At least, that was the plan. But I got the name wrong. The one they escaped in was Harry. Tom was one of the unlucky tunnels. It was discovered by the Nazis before it was finished. I watched the movie again just to make sure. In fact, I even ordered the actual film from the movie company. yeah, it doesn't sound like the greatest name to use. So what should I call you? You know, let's just use Zero, like we've been doing all along. All right then. Major Zero it is. We'll start over from square one. From square zero. My frequency is 140.85. Oh, I almost forgot. Paramedic is with us again on this mission. Is this her last chance too? If we fail, she'll have her medical license revoked. It's more or less the same kind of fate. Her frequency is the same as during the Virtuous mission, 145.73. She'll be recording your mission data as well, just like the last time. That frequency is also the same, 140.96. And there's one more person on your support team. His name is Mr. Sigint. He's an expert on the latest in weapons and equipment technology. You'll be going up against some of the world's most advanced weaponry when you infiltrate the research facility. If you have any questions, just ask him. His frequency is 148.41. Jó, olvastam a Day Before-t, figyelemmel követtem. Mert egyébként figyeltem azt a gémet, hogy ha jó, akkor én arra lecsaptam volna. The same factory Sokolov was being held in last week. Yes, meet up with Tudom, Adam first. tetszik az Avatar egyébként. How will I know Azon majd this akarok Adam guy játszani. when I see him? Mert nem most. You'll know once you reach the factory. The whole area El is se being bírna a polluted by gépen. the fallout from that nuclear blast. No one else will Bár dare semmivel come sem close. néz ki jobban, mint az The password előző is, játékok, és Who are mostában the minden Patriots? játék alig And fut. Lali Lulelo. Lali Lulelo. Ja, Gotcha. megint ez a Lali Lulelo. You've been equipped with a Lali 45 for this mission. Be careful, it's noisy. I thought standard Fox procedure was procure on-site weapons acquisition. The circumstances are different this time. You're now on an official mission for the United States government. It would be necessary to make your presence known to a certain extent, to the Khrushchev regime at the very least. But remember, this is still a sneaking mission. Snake, if you fail this mission, it will mean an all-out nuclear war. Keep that in mind and proceed with extreme caution. Understood. Commencing Operation Snake Eater.
Na, szóval, arról van szó, hogy ugye tehát itt az előző rész végén, meg itt az elején is kiderült, hogy ez egy bizonyos ilyen szélsőséges katonai csapat szövetkezett a Snake mesterével, azzal a nővel, akit úgy hívnak, hogy The Boss, a főnök. És ő volt, aki kiképezte Snake-et, meg mit tudom én mi, és ugye itt az intróban itt felhívta a Ruscsov Johnsont, és átbeszélték ezt az ügyet, hogy történt egy robbanás az ő egyik fegyverraktáruknál, vagy minél, ennél a létesítménynél, és hogy ez miatt balhé törhet ki, tehát világháború, és akkor mondta Johnson, hogy igazából nekik nincs közük ehhez, és akkor megegyezte, elmondta neki Johnson ezt a nőt, aki a Snake-nek a ugye izéje, hogy szövetkezett ezzel a Volginnal, aki az ő emberük, úgyhogy itt igazából kiderült, hogy itt mind a ketten hibásak, mert a oroszok embere is benne van, konkrétan egyébként ő lőtte ki a rakétát, de velük szövetkezett ez a csaj is, aki egyébként dezertőr, tehát ő dezertált az amerikai hadseregből, és akkor itt megegyeztek, hogy azt mondta neki Ruscsov, hogy akkor intézzék el ezt a csapatot, ezt a Volgint és a Boszt, tehát a csajt. Az amerikaiak különben, ha nem, akkor kitör a háború, mert igazából ezzel, tehát ultimátumot adott Ruscsov, hogy ezzel be kell bizonyítaniuk, hogy ők ártatlanok, és ugye hát ki mást küldtek volna erre a feladatra, mint Snake-et. Úgyhogy most ez itt a lényeg, és akkor itt is megint ezt a Szokolovot kell kimenekítenünk. Talán, ja, vannak itt ilyen műveleti segédjeink, megint terepen, ez az Ádám és Éva nevű páros. Most Ádámmal fogunk találkozni majd. Elméletileg a gyárnál fogunk vele találkozni. Igen, és fogok játszani az avatára. Igen, tényleg megy simán? Na, hát akkor majd lehet, majd ha tudom, akkor kipróbálom, bár egyre most nincs pénzem ilyesmire. Míg éjszaka van, lehet, hogy ez a legjobb, nem? Oké. Mi van a backpackünkben? Stun grenade, a szoka mi volt eddig is, cure nem kell. Food. Jó. Úgyhogy most el kell jutnunk megint ahhoz a... gyárhoz. Bár nem tudom, hogyha ott robbant ez a atom töltet. És milyen fegyónk van? De ez nem hangtompítós. Ez nem jó. Ja, hogy merül a motion detektor, ezt nem tudtam, bassz meg. Erre nincs semmi. Nincs. Ja, még ott volt egy gomba valahol, az előbb láttam. Itt. Pillangót nem lehet? FSR 3 is van a... Jó.
Majd most egyre nekem nem az a... Sőt, meg egyébként én szeretném játszani a régi Avatar game-mel. Valamikor Covid idején gondoltam rá, még épp 1-2 éve, amikor így úgy játszok vele, de... nem tudtam működésre bírni. Pedig megvan lemezen, egyébként azt megvettem. És ugye az a baj, hogy ez a lemezes, tudod, még ez a Windows Live klienses, és hát valamiért nem tudtam az Istenek sem működésre bírni. Milyen cuccunk van még? Szkópa. Jó, spórolni kell ez a motion detektorral. Van itt egy ló. Fasz. Most egyébként ugyanott vagyunk, ahol az előző rész, tehát az elején a játéknak, csak éjszaka és kicsit később. Lovacska. Looks like death wasn't ready for you yet. Boss. That arm still hurt? What are you doing here? Go home. Go home. Gru and my sons are waiting up ahead. You don't have a prayer of finishing your mission. You're not even armed. Boss! Nem, ez Snake nem bír ezzel a pinával, hát ő a mestere amúgy. I'm not your boss anymore. Ilyen mocskos szexgrófnő amúgy ez. There's nothing for you here. Go home. Go back to your boss. There's no need to prove that you are virtuous here. This isn't America. That should stir things up a bit. You'd better hurry. The border is 60 miles south of here. You ought to be able to run that far. Why'd you defect? I didn't. I'm loyal to the end, to my purpose. What about you, Jack? What's it going to be? Loyalty to your country or loyalty to me? Your country or your old mentor? The mission or your beliefs? Your duty to your unit or your personal feelings? Jó a zene itt is. Tetszik ez a motívum. You don't know the truth yet. But sooner or later you'll have to choose. I don't expect you to forgive me. But you can't defeat me either. You know me too well. Just look at that bandana. If you can't put the past behind you, you won't survive long.
we meet again, I'll kill you. Now, go home. This is Snake. Major Zero. I read you, Snake. I was ambushed by the boss. You were what? The drone's been shot to hell. It's up in flames. That's not good. Enemy scouts are going to come looking for you. Yeah, I know. But what was the boss doing here in the first place? There's got to be a leak somewhere. No, that's impossible. The man the boss is working with, Volgin, isn't exactly on speaking terms with Khrushchev. I lost my gun. The boss destroyed it. Snake, I know how you're feeling. It's hard for me to believe, too, that a legendary hero like the boss would go over to the Russians. That she'd double-cross us like this. But that's how it is, and if you don't accept it, you'll never be able to beat her. That's not the problem. In terms of sheer technique, I'll never be able to beat her. I know that all too well. You've got to do it, Snake. She's your enemy and your objective. Enemy? We were together for 10 years, and now you tell me she's my enemy? Enough. Hurry to the factory where Adam is waiting. Scouts have probably already been sent out to investigate the explosion. You've lost your weapon, right? That means you've got no chance of winning in a battle situation. Whatever you do, don't let them see you. Paramedic. Snake, it's so good to hear from you again. Same here. It's been a week, hasn't it? 4 days, actually. Huh? I visited you in the hospital. You were still unconscious, though. Then you must have seen me naked. Yeah, but you were all wrapped up in bandages and tubes. Ez öreg Snake is egy nagy pinach, ezért bazd meg. Let's hope so. Ezt szeretem a Snake-be, hogy az ilyen flörtölget itt a nőkkel. In fact, you really shouldn't even be on this mission. Gyerekeket nem Keep an eye on your stamina gauge. If you start to run low, don't push yourself. Eat something to replenish your stamina. And try not to get yourself hurt. Én 360-on játszottam, nekem akkor tetszett. Tehát jó, nem rossz ez a játék, csak szarul fut. De nem fut, nem indul el. De majd lehet utána nézek még, csak már meguntam. And I can see you still don't know when to keep your mouth shut. Maybe so. By the way, I heard you're going to lose your medical license if this mission fails. Yes, there was talk of that, but the mission won't fail, will it? Of course not. Good. I believe in you. But you know what? I really don't care about my medical license. Didn't they use that to force you to participate in this operation? No, I volunteered. Why? So that I could watch over you. Huh. Snake, you're the best agent I've ever seen. But you push yourself too hard. You're reckless. Someone has to stop you from getting into trouble, to make sure you and the boss don't kill each other. So that's why I volunteered. I mean, you couldn't ask for a better guardian angel than me, right? Thanks. Stop right there. Huh? You can thank me when you get back. All right. Ez a kis szév. Lehet itt később lesz 3-as is, mert ugye már előző részben is alkalmaztam 2 kisebb checkpoint szévet. Okay, good luck, Snake. Thanks. Jó. Szóval megjelent itt, épp hogy megérkeztünk a terepre, és megjelent ez a...
most ez itt mit akar a játék tőlem, de biztos... Kis lyukva, ja, érted, így flörtölget minden idővel. Nőcivel. Jól teszi. Ahhoz képest egy gyerek... Tehát nem csinált gyereket, hanem klónoztak belőle 3. Sose tekert. HQ. This is HQ. Patrol here. No problems detected. Understood. Return to your position. There's nobody here. Huh? Who's that? Radio, get us some backup! Erre még nem jöttem rá, hogy hogy kell izélni. Ja, izével a use-zal. Azzal kell megrebbelni őket. Geci, most megint ennyi idő. Kojima ez játszik az ember idejével, bazd meg. HQ. This is HQ. Patrol here. We've lost sight of the... Tényleg a napot hogy nézem meg. Onnan jöttem. Acknowledged. The enemy is still nearby. Pursue and engage him. Innen jöttem. Nem. Megmondom, hogy én ezen a szenzoron nem tudok igazodni. Hát kurva anyádat baszt meg. Itt is van egy az a... De miért felékeles nem? Áruld már el játékot, kiüti a lábam. Jó, most haltam meg szerintem.
Nem tudom, hol megyek. Állatból esik ki gránát, meg ilyen. Érdekes. Egyébként egyszer én egy kígyó húst megkóstolnám amúgy. Látok, iszonyú tiszta hús, szép, finom és ízletes húsa van. Igazából egy vadon élő állat csak élő zsákmányt eszik, amit ő ejt el. És a gyomor enzimjei azt hiszem semlegesítik a mérgét is. Elméletileg én úgy tudom, hogy van úgy, hogy tehát hogyha a saját mérgére nem immunis a legtöbb ilyen mérges kígyó, tehát mondjuk két ugyanolyan kígyó, teljesen egyforma kígyó, ugyanaz a fajhoz tartozó kígyó megcsíp egy másikat, akkor ugyanúgy megdöglik. Állítólag, hogy ez így létezik, ez ilyen valid. Nem tudom, hogy ilyenkor miért kell a belső kamera. Ezt nem értem. Korgott gyomra.
De most ettünk. Nem kell megsütni amúgy. Nyersen össze az éket. A pusokat. Radio, get us some. Nem hiszem el, geci. Jó, szerintem egyezzünk meg, hogy én ezt visszatöltöm. Jó? Ebben a Metal Gearben én amikor elszabadul a pokolja, nem tudom mit csináljak. Tehát... És próbáltam azt, hogy nem egyből visszatölteni, de... Ez egy erős quicksave függő ez a játék. Akkor jó lenne. Igen, az tényleg egy show. Mikor állítólag ette az ilyen döghúst is, utána rögtön izét adtak neki, mindenféle ilyen antibiotikumot, meg injekciót, ott a stáb rögtön, ott mellette van körülötte vagy 10 ember. Ó. És így hányt a csávi okádott, meg mit tudom én, tehát így... Kamut, bazd meg. Akkor legalább tényleg akkor mutatnám, hogy lehet túlélni az őserőbe, és akkor nem issza a tevehúgyot, meg mit tudom én mi, de hogy úgy... De így még nem látok semmit. What's this? HQ? HQ. This is HQ. Patrol here. We have evidence of an enemy intruder. Commence alert formation. Acknowledged. Sending reinforcements. Use extra caution. Fogalmam sincs, mit kéne csinálni. De még nem értem ezt a belső nézetet, nem értem. Hogy ez miért vált át magától erre a belső nézetre? Hogy 20 percet töltök itt.
HQ. This is HQ. Patrol here. No problems detected. Understood. Return to your position. Hol a másik? Hogy tudok valakit megrembelni? Huh? What's that sound? There's nothing here. Megcsipett egy kobra, bazd meg. Who's that? Bár szerintem nem kellett volna ezeket most itt megölni. Ez mániám, bazzik, tényleg ez a megölés. Who's that? Te mozog már, hát... Who's that? És leüt. HQ, please respond. Ha úgy leüt, tehát magától a Snake nem esik le, csak ha leütik, érted? Requesting backup. Ütös kurva anyádat azt. Nem lehet utolsó checkpoint-tól újraindítani, nincsen amúgy. Nem tetszik megint ez az izé, amúgy megmondom őszintén.
Nem, egyszerűen megint a gameplay, ez egy olcsó fos. Már bocs, hogy ezt mondjam megint. Nem lehet rendesen lopakodni, nem lehet rendesen kiiktatni senkit, állandóan riadó van, meg faszom. 1 órája, tehát 3-4 óra cutscene van, és 1 órát azzal basszok el, geci, hogy nem bírok átmenni 2 szaron, mert itt megy 2 őr. Hát ez olyan szépen finoman kéne tudnom leszedni őket, hogy nem igazi. Élvezettel. Nem az, hogy fekszek a susnyárban, nem látok a fűtől semmit, mert nem tudom miért kell belső nézetbe váltani, ezt nem értem, mert nem én váltok bele. Mászik, a fű szélén kivált, a fű közepén meg be. Tényleg nagyon értelmes egyébként ez így. De mondja, nem tudom, megint itt kezd nekem széthullani a gameplay. Most ráadásul még többet kell izélni, mire visszatöltöm. Itt év bazd meg, mire a PS3 összedi magát. És megint vissza. What's this? HQ? HQ. This is HQ. Nem tetszik, mert most kezd haladni a game előre, és ez nem tetszik. Most pisztolyom is mi a faszom én nincsen. Még ezt nem tudnak adni neki egy pisztoly. Nagy amerikai hadsereg. Tényleg. Somebody there? Who's that? Na, keresem. Nem tudom, ezt Kojima miért hitte el amúgy, tehát beszélünk az első részről, a Metal Gear Solid 1-ről, és abból is a Twin Snakes-ről, ami a Remastered Edition-je, és utána abból, annak ugyanúgy jött a 2, és még mindig a 3-nál, és tehát miért hitte el, hogy ez az irányítás, ez így jó? Mert ez egy borzalmas. Tehát nem tudok csinálni semmit. Ha el akarok futni, sem jó. Most megyek oda, most megint ott áll 2. Most azokat hogyan faszomba kerüljem ki? Vagy minden egy ilyen szar szegmensnél basszál 3 órát. És akkor ez a gameplay idő. Nem hiszem el, geci. Ja, és akkor jön ez a 2 fasz, és ezek már riadóztatva jönnek ide. What's this? HQ? HQ. Jó, ez ilyen script. Azt erre rájöttem, de... Patrol here. We have evidence of an enemy intruder. Commence alert formation. Acknowledged. Sending reinforcements. Use extra caution. De... Ne... Faszomozzál már.
kellett volna elsőnek, és a faszom se tudta, hogy így. Nyilván nincs fegyverem, altatom semmi. Nem érdemes izélni. És mentek egyet. Jó, majd kivágom ezt. You wanna save? Hold on a sec. Az előző 20 percet, hogy mennyit. Igazából hogy kéne működni ennek a gémnek, és ő alapból egyébként ment checkpointot, tehát amikor átmész egyik ilyen loading screenes területről a másikra, Okay, good luck, Snake. akkor és meghalsz, és nyomsz egy continue-t, akkor onnan folytatja, de például ezt én miért nem tudom elérni a menüből, hogy itt mondjuk lenne olyan, hogy restart from checkpoint. Ilyen egyszerű lenne. Ennyi gomb lenne, és tök jó meg lenne oldva az egész. Bazd meg. Ez nagyon nem jó. This is HQ. Control here. Understood. Return to your position. Azt hogy nézzem már meg, hogy kell a 3-ban grabbelni? Metal Gear Solid 3. How to grab. Ez az első, amit bedob. L3. Ezt el kéne kapni. Ezt akartam, de mindegy. Mit? Vele, hogy írja ezt? Meg ki lehet hallgatni a csávot. Azt mondja, press C, CQC, tehát a CQC az a kör. Igen. Hát jó. Akkor másképp megpróbáljuk már.
Most például mi nem látja motion detektorom? Ja, de ott van. Nem ezt akartam. Haj, már meg, bazd meg. Most bocsi, lehet, hogy az ilyen letál dumb shit verzióban játszok, mert van, aki nem úgy játszik, hogy nem öl meg senki, de örülök, hogy tovább jutok ennyire. Meg hát nem is ígértem, hogy no letál végigjátszás lesz. Az utána lehet szépen játszani, amikor már végigvitted és azért tudod, hogy mi hol van, meg végigszoptad már egyszer. Micsoda szedtünk föl ruhát. Ha. Jó, most nem kell. Most nem tudom, mitől függ, hogy leütöm, vagy megrebbeli. Nem jöttem rá amúgy. Szokásos. Nem csak minden szarmételen. Muszáj, mert ha újraindítom, akkor megint valami a faszomból indítja újra. Nem mentek. Csóri PS. Jó, egyébként nem rossz kis gép ez a PS3, de jó se. Az Xbox 360 szerintem jobb volt. Szerintem a PS-ben a 2 volt jó, meg a 4, a 3 az kicsit olyan lemaradt a székortól. Mások itt vannak. Ott van, valaki mozog. Egy kígyó. Nem tudom, akkor legalább Google-val lehetne menni. A 4-be egyébként már lehet. Ott már egy kicsit átgondolták ezt, hogy ez így hosszú távon nem fasz ez az irányítás. Bár ahhoz képest 3 játékot végigélt.
Csicsenki. Hát izé... Nem tudok bemenni. Ott van az a béka. AK-47-es. Mi a fasz? Még azon is értem, hogy nem is jövök fel ide. Nincs a backpack. Mi ez a sok mozgás itt amúgy? C-box. A. Ja, izé. A doboz. Jó. Oh, ho, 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 ho. Ez kell nekem. Anymore. My heart can't take it anymore. 'Cause my heart Life medicine. Szigár nem kell. Nice. De ez is merül. Merül. És történt? Csak ki, hogy fél óra, 3-4 órát eljutottunk ideig. Más 3 perc alatt. Sorry I'm late. Igen, ezt a... Are you the agent they sent? Are you Adam? I thought you were supposed to be a man. Adam couldn't make it. All right, say the password. Who are the Patriots? Who are the Patriots? Answer me! Trapped. Get down!
is your answer? Megjött a két lábon járó fasztarisznya. Ez a Snake már azért, nem? A kurva anyádat. Kis dzsungeltekerés. Aha. Még meg is sírok. This wasn't part of the plan. What happened to Adam? What's your code name? It's Snake. Snake, huh? Well, I'm Eva. Are you here to tempt me? What happened to Adam? Colonel Volgan is a very suspicious man. He decided Adam wasn't the right person for this mission. De még kell kirakni a csöcst. Yes. Why? Because I can do things he can't. I heard you used to be a codebreaker for the NSA. I was. 4 years ago, I defected to the Soviet Union with Adam. Mauser military. The broom handle. It packs quite a punch. Nice to have when you're on a bike. You held it sideways and used the muzzle jump to create a horizontal sweep. That was impressive. Bet you've never seen that technique in the West. Ugye izzék lövöldöznek a hárlemi feke. It's a Chinese Type 17 pistol. Around here, even that's hard to come by. Don't worry, though. The one I've got for you is American-made. .45, huh? 45-ös. Incredible. Do you like it? The feeding ramp is polished to a mirror sheen. The slide's been reinforced, and the interlock with the frame is tightened for added precision. The sight system is original too. The thumb safety is extended to make it easier on the finger. A long type trigger with non-slip grooves. A ring hammer. Ja, mégse fogsz tudni vele lőni, mert mindig fogsz szenvedni egyáltalán. And not only that, nearly every part of this gun has been expertly crafted and customized. Where'd you get something like this? I grabbed it from a Western munitions armory. It probably used to belong to one of your officers, and there are more where that came from. You had this with you, didn't you? Better take this too. What's that? A disguise to make you look like a scientist. A disguise? Tudós ruha. Yes. Vagy úgy kell mennem? You're here to rescue Sokolov, right? Sokolov's still safe then? Yes. He's being forced to continue his work on the Shagohod. Where? At the lab. They've got a whole army of scientists there developing new weapons. Security is tight, but if you disguise yourself as a scientist, you might be able to sneak in. Can we get Sokolov out of mindjárt there? szöveg felénél vagyunk, ez nem lesz hosszú game. Tell me how to get to the lab. The safest way in is from the rear. Aha, hátulról kell bejutni a laborba. Észak felé a dzsungelen át. Helikopter leszállópályán. Descend into that area and you'll reach a cave. Move through the cave and you will arrive at a mangrove swamp. After the swamp, there'll be a warehouse. Make your way through the warehouse and you'll come out just south of the lab. Ezt kimentem, ezt a szöveget. And just what are you doing there? In close-range combat, a knife can sometimes be more useful than a gun. By doing this, I'll be able to hold a knife at the same time and still keep the gun steady.
That way, I can instantly switch between a gun battle and a knife fight. Right, let's get going. Wait a minute. What now? You must be tired. Why don't you take a little rest? I'll be fine. You'll never make it in your condition. It's a jungle out there. There's still an hour before dawn. Nem kurtok egyet. It's dangerous to be out in the jungle at night without a guide. What about you? I have to get back. I can't be gone for too long. They'll start to suspect something. Don't worry. I'll keep you updated over the radio. That's it? My orders are to provide you with information, nothing more. You look disappointed. All right, then. I'll do something special for you. I'll stand watch until dawn. Now be a good boy and lie De azért down. szórakozik vele a csaj is. What's the matter? I don't know you well enough to trust you. How well do you have to know me to trust me? I don't know if I can trust anybody. Ez volt egy chapter amúgy. Gonna get that? She's right, Snake. You should get some sleep. Although in your condition, you really ought to be back in the ICU. Whenever you save the game and quit, you'll go to sleep. Sleeping allows you to gain back stamina naturally. Depending on how long you sleep, you may also recover naturally from sickness and injury. When you're tired or hurt, the best thing to do is just get some sleep. So do yourself a favor and take a nap. Doctor's orders, okay? Yeah, okay. Most nem tudom, azért egy kicsi időt elbasztam. Most kivágok mondjuk egy 20 percet minimum, akkor mindig csak 1 óra 18-nál járunk. Mennyi ez a fájdalom nevű chapter jön? Hogy játszunk mindig úgy, hogy ilyen chapter-önként? Amikor így bedobja ezt a nagy szévet. Játszhatnánk úgyis, csak akkor így ilyen 1 óra 15-20 körül lesz az a rész. Tudjátok mit? Legyen így. Bár lehet, hogy későbbi későbbi chapter meg lehet, amik 3 óra lesz, vagy valami ilyesmi. És akkor már megint nem ott vagyunk, ahogy akarunk. Hát ez attól is függ, hogy a gameplay-leg mennyi. Egyébként 8 chapterös, és most vagyunk már 3-nál. Ez tényleg nem egy nagyon hosszú game amúgy. Na jó, próbáljuk meg ezt így, most erre kíváncsiak. Max később ketté vágunk chaptert. Akkor ebben még ki fog vágni egy picit, amit az elején szarakodtam. Úgyhogy annyival rövidebb lesz. Ja. Jó, nem baj, oké. Na, és kacok, lehet, egyébként gondolkozok rajta, hogy hozok még egy részt. Ezt most, amikor majd lezárom, kimegyek, kifújom magam, még mit tudom én, mosdóban, és akkor még kitalálom, úgyhogy lehet, hogy most még hozok egy Snake Eatert. Jó? De nem biztos, ha nem, akkor valami más, DBD, vagy nem tudom, valami esetleg, tudom én, de valamit még streamelek így estére. Na,
egyéb. De ezt majd úgyis látjátok. Köszönöm a figyelmet. Későbbi nézőknek is köszönöm, és akkor tartsatok velem a folytatásban is. Addig is lehetek jó. Ciao. Snake Eater. Nem, a újat nem, mert kapi nincs. Azt egyedül nem akarom nyomni. A GTFO-t. Egyrészt azért, mert egyedül geci nehéz. És meg amúgy is együtt kezdtük el, kapival együtt is visszük végig. Na, valami más. Van még 5 játék, amivel tudok játszani.